Zsámbokyi Biogazdakör, we started about 4 years ago. It was really just an idea to try and find a way to connect with other people in the village. You know, as organic growers in the village, we know each other, but we wanted to kind of bring forward this possibility for more people to kind of have more connect more importance with the soil. So we started up a group. It works in the winter, and we kind of take a different topic every 3 or 4 weeks, and we just discuss a theme that's connected with soil, or could be broader organic production questions. But we have a very strong focus on the soil. A Zsámbokyi Biogazdagör tagság az nekem nagyon sokat számít. Itt a faluban páran, akik ennek a biogazdagörnek a tagjai vagyunk, egy sajátos kertművelési módszert igyekszik követni, és jó tudni, hogy van társunk, ebben van közös szellemiség, van egy bajtársiaság, akiket meg tudok keresni, akikhez tudok kapcsolódni, és az engem érdeklő dolgokat meg tudom vitatni. Nagyon jó néha egyébként más gazdákkal is találkozni, erre kiváló alkalom itt Zsámbokon egyébként egy ilyen biogazdakör, amit egy ilyen igény hozott létre, hogy amikor összefutottunk, akkor mindig egyébként nagyon eltértünk a kezdeti témáktól, és akkor éreztük, hogy órákig is el tudnánk beszélgetni, és akkor úgy rájöttünk, hogy ezt intézményesíteni kellene erre egy ilyen alkalmat találni, ahol tudunk tapasztalatokat cserélni, illetve meg tudjuk beszélni azért azokat a nehézségeket, mert hogy azért a biotermesztés az nem egy könnyű iparág, amivel nap mint nap szembesülünk, és azért sokkal könnyebb úgy, hogyha azt látom, hogy más is attól szenved. Persze nem azért, mint örülnék a más bajának, csak egyszerűen talán egy kis visszacsatolás, mondjuk, hogy nem én bénáztam el valamit, hanem abban az másnak is kihívás. Illetőleg nagyon jó tapasztalatokat tudunk abban cserélni gyakorlatilag a gyakorlati termesztésben, mint a malabáspenót példája, amit Matthew is érdeklődve hallgatott, hogy mi nem támrendszerezünk, nincsen műanyaghálózás, és gyakorlatilag ugyanúgy tudunk termelni, és plusz hozzáadott értéke is lesz annak a növénynek. Alapvetően egyébként a megszokott formája a malabáspenótnak jellemzően a támrendszeres termesztés. Mi egyszer egyébként egy véletlen folytán így megcsúsztunk egy kicsit a támrendszerezésre, és azt láttuk, hogy nagyon szépen így elfolyt a talajon, és tökéletesen gyönyörű szép levelek, illetve növények születtek, termelődtek így is, és később pedig azt láttuk, hogy alatta kiváló talajélet jött létre, alakult ki, mert hogy egészen egy nagyon-nagyon szép, egységes, zárt takarót biztosít a talaj fölé. Ezáltal gyakorlatilag ugye mindig nedves alatta a talaj, a gyökérzete azért a malabáspenótnak egy picit mondjuk azért jóval erősebb, mint mondjuk egy salátafélének, tehát nem csak felületi gyökerei vannak, akár szerintem egyébként méretét tekintve már mint egy ilyen padlizsán növénynek a gyökere, tehát azért ez már kertészeti szinten, illetve hogy nem évelőről beszélünk, azért mélyebbre lemegy. Úgyhogy egy nagyon-nagyon áldásos növény. Igazából most már egyébként jóval többet is ültetünk emiatt, mint annak előtt, mint amit egyébként el tudnánk adni, értékesíteni tudunk. De pont ezért egyébként most már beiktattuk itt a baromfiakat is, hogy akkor nekik is van akkor ezáltal azért egy plusz élelem. A biogazdakör tagok telente szoktak találkozni, amikor kicsit több időnk van a kertészeti tevékenység mellett, egy kis pihenőben havonta 3 hetente találkozni, és a közösen érdeklő témákat hozzuk föl, és járjuk körbe. Van, hogy előadókat invitálunk, akik egy adott szakterületnek a szakértői, vagy pedig megvitatunk közösen egy minket érdeklő kérdést. Yeah, I find it very important and very valuable. I mean, we're learning from each other technically. You know, people always know different things. Different people will read different things or go to different conferences or whatever. So just sharing information. Also meeting on each other's farms or gardens. But also the feeling that,
that we're part of a movement. I find that very important, that kind of motivation to feel, to sort of support the motivation that we're part of a bigger movement, and we're not just working on our own. There's other people who have the same vision or the same objectives. And I think, yeah, the more we meet, especially if we can meet and include other people from the village or the surroundings, we're always happiest when other people come and join, especially people who are not organic farmers yet. A 3 biogazdaság talajművelésének a közös pontja az, hogy talajforgatás nélkül igyekszünk kertet művelni. Vagyis nem használunk rotációs kapát, nagyobb léptékben meg nem használunk ekét, és ezzel próbáljuk a talaj élővilágát éppen tartani, életben tartani, gazdagítani, továbbá szerves talajtakarási módszereket bevetni, vagy bármilyen más olyan talajtakarást, ami segíti a víz és a szerves anyag megtartást az ágyásokban. És használunk különböző élő növényeket, élő takarást, amelyeket különböző időpontokban vetünk el, és különböző időpontokban vágunk le, vagy hagyunk a felszínen, netán esetleg sekélyen beműveljük a talaj felső rétegébe. És mivel ez egy közös pont a 3 kertbe, ezért végtelen sok beszélgetés forrása, továbbá az, hogy a komposzt takarás, amit szintén többen használunk, zöld komposztot használunk, a komposzt takarást azt milyen módon, milyen időben használja a 3 gazdaság, illetve a legfontosabb kérdés, ami igazán érzékenyen érint mind a 3-unkat, a zöld komposztnak a beszerzési helye, beszerzési forrása, hogy a megfelelő minőségű és szerkezetű zöld komposztot tudjuk adni a kertjeinknek. Talaj élet megóvása érdekében mi egyébként többféle dologhoz is nyúlunk. Kezdve igazából jobb ilyen sokszor a műanyag plastik takarás, amit egyébként a legkevésbé szeretünk, de van, hogy csak az marad, és akkor kieséses alapon az játszik. Egyébként a termesztésben fixágyásos technológiát használunk, ez azt jelenti, hogy 80 centi széles ágyásokkal dolgozunk, 50 centis művelő utakkal, igyekszünk az ágyásokból pont ezért nem is taposni, azokat az ágyásokat egyébként komposzttal takarjuk. Van növényi és állati komposzt is, amit használunk, saját magunk is csinálunk, illetve vesszük is a komposztot. Nyilván ekkora mennyiségben azért nehéz gépesítés nélkül megtermelni a saját magunknak azt a komposzt szükségletet, amit felhasználunk. Illetőleg takaró növényeket használunk. Nekünk tulajdonképpen a területünknek mondjuk a 60-70%-án egész évben van gyökérzet, és mindig található valami. Ezeket változatosan azért jobbára haszonnövények, de próbálkozunk a takaró növényekkel is. Az ugye azért kertészetben egy ilyen biointenzív termelésben egy picit nehezebb beiktatni, de próbáljuk nem feladni. Meg van ugye, hogy a gyomok győznek, mert hogy nem tudunk annyit törődni vele, mint a más haszonnövényeinkkel, de próbáljuk azért nem feladni, mert látjuk egyébként az áldásos hatását. A biogazdálkodásban nekünk nem a növény, hanem a talaj van a fókuszban. Tehát igazából nem a növényt akarjuk megetetni, hanem a talajnak az élővilágát etetjük, a talajnak a szerkezetét próbáljuk megfelelő állapotban tartani, és azt tudja szolgáltatni megfelelő mértékben a növénynek a szükséges tápanyagokat. Ezt zöld komposzt hozzáadásával igyekszünk elérni, amely nagyon jó tápanyag a talaj élővilága számára, viszont a növény számára még nem elegendő ez a tápanyagtartalom, és ezen túl más szerves anyagokkal is kell foglalkoznunk a kertben. Komposztált istállótrágyát használok én a kertben, most azzal vannak kísérleteim, továbbá használunk főleg ilyen granulált, pelletált trágyákat, hogyha koncentráltan kell sok tápanyag a magas tápanyag igényű zöldségek számára. A termelési tevékenységem mellett az életemben nagyon fontos szál az, hogy az Ökológiai Mezőgazdasági Kutatóintézetnek is kutatója vagyok. Ez a gyakorlatban azt jelenti, hogy bizonyos kertészeti kísérleteket be tudunk itt állítani nálam a gazdaságban, úgyhogy szem előtt van a kísérlet, és folyamatosan tudom az adatokat gyűjteni és a megfigyeléseket végezni. És mivel Zsámbokon vagyunk,
A keletkező adatok azok nagyon fontosak lehetnek a zsámbokki gazdálkodók számára is, hiszen hasonló talajokon gazdálkodunk. For me, composting's been a kind of a love for 40 years, ever since I started gardening organically. But here we've kind of developed a very simple but now mechanized system, because for years we tried to do everything by hand, but what we see is we didn't have the capacity to turn regularly enough. So we're aiming at a thermophilic composting, aerated enough, at least minimally aerated, to create a kind of quality compost. And we see a really big difference in the effect of that. So we compost in a kind of bay system in batches. We get farm manure twice a week on a horse and cart, and we have our own, what comes from our own animals, we just mix in. So it's farm manure, and so straw and animal manure, mainly beef stock or sheep or horse manure, mainly the beef. And we add extra lutein, so alfalfa straw, and we also add, when we can, wood chip into the mix. And so it arrives in one bay, we stack for 2 weeks, we just kind of collect it, and then we start turning. We've got 6 bays, and we turn at the beginning more frequently, twice a week, and then as it goes further, it has longer rest. But the kind of active composting is about 5 or 6 weeks, and then we try and mature it for 3 months. And we find then we have a pretty stable, consistent compost. We see an effect on, like, the winter salad crops that we grow. We have much less disease problems than we did 4 or 5 years ago. Yeah. So we think we're on the good road with it. We're on the good direction with it. Használunk mélymulcsos technológiát is, nem álltunk meg a komposzttakarásos módszernél. Egyébként sokkal intenzívebben használjuk a komposztot, mint a szalmát, már csak a hozzáférhetőség miatt is, mert hogy a megfelelő bioszalmának azért a rendelkezésre állása sokkal korlátosabb, amit én fel tudok használni, de például a többféléknél egyébként egy ilyen nagyon-nagyon úgy vettük észre, hogy nagyon jól működik a szalmatakarás, amikor már megnőtt annyira a palántánk, hogy szépen a közöket, egy utolsó kapálást megejtünk, egy sorközművelést, és akkor szépen vastagon betakarjuk közötte a térközöket, és szinte nem kell hozzányúlni gyakorlatilag gyomlálásba. Következő évben pedig elmúlt a tél, tavasszal csak azt a maradék szalmát egyébként, amit nem evett meg a földem, azt összehúzzuk a járdákra, és ugyanúgy komposzttal takarok, és ott vannak tulajdonképpen készágyások, és egyébként zseniálisan jó talajom lesz alatta, tehát hihetetlenül jól fogja a vizet, illetve ahogy mondtam is, azért ott közben tápláléka van a földnek. Nekem az az érzésem, hogy a zsámbokki biogazdakör tevékenysége fejlődni fog, és növekedni, mert érdekes módon valahogy tudjuk becsábítani más gazdálkodókat a településre. Vonzó az, hogy itt vagyunk, segítünk egymást, és úgy tesszük ezt, hogy nem vagyunk egymás konkurenciái. A települési gazdálkodók egy jó része időnként meglátogatja a mi előadásainkat, nem feltétlenül átállási célból, hanem azért, hogy bizonyos praktikákat ki tudja magának csipegetni, amit ő maga tud a gazdálkodásában használni. Ez teljesen rendben van, és nagyon örülünk nekik, hogy jönnek. A témák azok sosem fogynak el, állandóan új kihívások vannak előttünk, amiket meg kell oldani, és amíg talpon vagyunk, aktívak vagyunk, tevékenykedünk, biztos, hogy lesz igény a közös munkára.